Kedves nézőink, mai híradomban már volt szó kispályás labdarúgásról, most a bajnokok tornájáról, azaz a Dekovics András emléktornáról láthatnak egy összeállítást. Két napon át zajlott a Dekovics emléktorna, mi volt a rendezvény menetrendje? Szombati napon kezdődött, ugye délelőtt volt egy csoport, illetve szombat délután a másik csoport, és vasárnap délután zajlódott a négyes döntő. A bejutott csapatok ugye az első osztály első három helyezettje volt, a másodosztály első három helyezettje, illetőleg az öreg fiúk első két helyezettje. Kik jutottak be a vasárnapi döntőbe, illetve milyen rendszerben zajlottak a mai mérkőzések? A szombati napon körmérkőzéses négy csoportos mérkőzések voltak, vasárnap az első két helyezett csapatok jutottak be. Ők név szerint a Hungária csapata volt, az ASE Vasfém csapata, a Tarantula és a Tandem csapata. Milyen végeredménnyel zárult az emléktorna? Negyedik helyen végzett a Tandem csapat, harmadik a Tarantula, második a Hungária és az ASE Vasfém csapata nyerte el idén a bajnokok bajnoka címet. Felmerült egy olyan probléma, hogy az egyik csapat óvni szeretett volna, ezt hogyan sikerült végül kiköszöbölni, illetve mi volt ez? Így van, az egyik mérkőzésen született egy gól, ami kérdőjeles volt, és ezt óvta meg a Hungária csapata. Aztán később az óvást visszavonták, így nem került újrajátszásra a mérkőzés. Hogy telik majd a tél a kispályás labdarúgók számára? Jövő héten, a hétvégén elkezdődik a téli terembajnokság, ami ugye január végéig, február elejéig fog tartani, és hétvégenként kerülnek megrendezésre a mérkőzések. Milyen volt az idei kispályás labdarúgó bajnokság? Ugye lezajlott itt a 2014-es bajnokság, két osztályban zajlódott a dolog, illetve egy öreg fiúk bajnokságot rendeztünk, amit sikerült már a Műfűre bevinnünk. Célunk lesz ez aztán a kinti alapbajnokságokkal is, hogy a Műfűn tudjuk ezt játszani. 12 csapattal zajlott az első osztály, 13-mal a másodosztály és 9 csapatos öreg fiúk bajnokság volt. Hát azt tudom mondani, hogy minden különösebb gond nélkül lezajlottak az események. Nagyon kirívó eset nem történt, hál' Istennek. Kicsit a játékvezetők létszámával vagyunk gondban, ők lehetnének többen, de hát eddig legalábbis sikerült megoldanunk a dolgot.